Sziasztok, Józsi vagyok, az Ursus Fix csatornát nézitek, és ebben a videóban ezt az egyedik kontrollert fogom megépíteni. Ha megnézitek, akkor nagyon gyönyörű, japán stílusú motívumokkal, egy Extreme Blade Spark kittel van felszerelve, ugye hátsó klikkes gombokkal, ezek mind beállíthatók ezen az OLED panelon profilokkal az adott gombokra, igazából még az érintőpedet is át tudod ide programozni ezekre a markolatgombokra. Ez mellett ugye a reteszelő mechanika, ha behúzod a kart, akkor klikkes rendszerű ravaszod van, ha viszont visszakattintod magát a reteszelő mechanikát, akkor visszakapod a standard adaptív ravaszt. Hibátlanul működik. Az analógról ugye driftmentes megoldásra volt szükség, és ebből is a legprémiumabbat választotta az ügyfél. Ez egy GuliKit 720-as set volt, ez tartalmazza ugye az egy pár TMR analógot és cserélhető kupakokat. Ehhez tartozik egy ilyen kis keresztfornyos csavarhúzó, aminek a segítségével ezt a rejtett mechanizmust tudod állítani. Ahogy elforgatod, lehet állítani, hogy mennyire legyen nehéz vagy éppen könnyű maga a mozgás, és így tudod magadnak tökéletesen finomra belőni, illetve a kupakokat pedig olyan méretűre vagy cseréled, amelyik neked tetszik. Ha esetleg te is szeretnél ilyet, a link a leírásban lesz. Ezeket az egyedi előlapokat az Extreme Rate oldalán megtalálod, illetve az Extreme Rate Spark kitet is, ahogy a nevében is benne van. Ha az Ursus Fix kuponkódot használod, akkor 10%-os kedvezményt kapsz a végösszegből, a leírásban bent lesznek a linkek. Többen kérdeztétek már, hogy nagyon tetszenek a videóim, sokat segítettem, és esetleg van lehetőség valahogy támogatni. Hát engem már azzal támogattok, hogyha feliratkoztok, lájkoltok, akár küldötök így munkákat, megbíztok TMR beépítéssel, akár ilyen komplet projektekkel, viszont a YouTube elérhetővé tette a csatornatagság lehetőségét és a szuperköszönetet. Úgy gondoltam, hogy ugye még nincs semmilyen csatornatag, de későbbiekben tudnék feltölteni ilyen szakmai tartalmakat oda, ami csak tagoknak lenne elérhető. Itt ilyen alaplapi hibák javítása, kontrolleren, akkor ilyen egyéb tippek, trükkök, olyan extra videókat kérhetnek majd tagok, hogyha mondjuk valahol elakadnak, akkor át tudjuk beszélni esetleg, vagy tudok onnan linkelni egy ilyen szervizesebb jellegű videót. De ezek még előre láthatók, csak tervek, jelenleg nincsen semmi. Jelenleg, hogyha szeretnéd, akkor tudsz támogatni, de hogyha csak egy lájkot nyomsz erre a videóra, azt is nagyon szépen megköszönöm, hogy az algoritmus pörögjön egy kicsit. Ha szeretnéd látni, hogy ez a kontroller hogy épült meg, akkor tarts velem a videóban, és bemutatom. Ez a projekthez, ugye itt a kontroller, ezt fogjuk átépíteni, egy akkumulátor és egy GuliKit 720, egy új előlap érintőpeddel, ez egy ilyen japán mintás, és egy Extreme Blade Spark kit, fehér-fekete markolattal. Első körben akkor szétszedem a kontrollert, és beépítem a GuliKitet, közben pedig az előlapot átépítem a virágosra. Szétszedtem a kontrollert, kiszereltem belőle az alaplapot is. Ugye az régi akkumulátor és a hátlap az nem fog kelleni, azt már félre is rakom. Viszont ahogy szereltem szét, és az L2 gombot megnyomtam, hallgassátok! Nyikorgó, röcögő hang, sajnos itt a rugó elkorrodált, ő lenne az, ezt a rugót, ezt cserélni kell, ez sajnos nagyon hangos, meg érezhető, ilyen ellenállása van, érezhetően, hát nem tudom, hogy lehet ezt jól megfogalmazni, az egyik nézőnek a videójá, vagy az egyik nézőnek a kontrollerét csináltuk, és akkor ő nevezte el röcögésnek, ez egy ilyen nagyon fura, ilyen visszapattogó érzés, a rugónak a korrodációja okozza, a szétszedés közben derült ki, nem tudom, hogy a tulaj az észrevette, de ezt cseréljük. Na, itt van a két rugó kiszerelve, és itt vannak bent az új fémtiszta rugók, ha meghallgatjátok, közel rakom, néma és hangtalan, csak a lekoppanást lehet hallani, ahogy lenyomom, de nincs az a
recegő érzés. Elkorrodálódik a rugó, eloxidálódik, bocsánat, és ez okozza ezt a hangot. Kicseréltük, nem egyeztettem most a tulajjal, de egy ilyen értékű átépítésnél, ami minden ebbe a kontrollerbe belekerül, nem ezen fog múlni, viszont nem lesz tökéletes az élmény, hogyha nem minden fluid ebbe a kontrollerbe, szóval én úgy gondolom, hogy ezt most utólagos engedelmével kicseréltem magamtól. Közben most jutott eszembe, miközben kicsavartam az érintőpennek a csavarját, hogy erről még nem is készült videó, hogy ezt hogy is szedem szét. Kicsavarod azt a csavart, amelyik oldalon van vagy azt a csavart, ami az érintőpedben van, és amelyik oldalon van, azt felpattintod a csavar felül oldalon, ezt követően pedig megfogod így két ujjal, és elkezded kifele húzni, és így jön le, ugye itt van beakasztva, hát fókuszálni próbálok, ugye ez van beakasztva ebbe az ellenoldalba. Nagyon fontos, hogy az összeépítés is így működik, és a szalagkábelre nagyon vigyázni kell. Ugye itt most történik egy olyan bevetés, hogy ennek van egy saját érintőped része. Nézzétek meg, nagyon szép a minta, ilyen japán motivumok, nekem nagyon tetszik. Szépen az Extreme Rate bebugyolálta ezt a történetet. Így. Ő lenne az. És ugye így kapjuk meg a virágmintás panelt. És ugye felmerülhet a kérdés, hogy hogyan kell ezt beépíteni. Hát ez az érintőped, ez ragasztva van ehhez a fekete részhez, vagy éppen amilyen kontrollered van olyan színű részhez, és ezt hővel melegítve, finoman melegítve lehet felolvasztani, ezt követően pedig itt alul benyúlva műanyaggal, vagy valami nagyon vékony szerszámmal finoman fel lehet emelni az egészet. Természetesen a szalagkábelre nagyon figyeljünk, én most ezt ebben a percben el is távolítom, hogy véletlenül se kapjon úgy hőt, ami problémát okozhatna. Ez fog most következni, megmelegítem és finoman leveszem. Na, így néz ki lemelegítve az érintőped. Ugye fontos, hogy itt tényleg hőt kell adni, szóval a videókon nem adja vissza, ha megnézitek, ugye minden Extreme Rate setben van belül egy QR kód, itt mutatom. Van belül egy QR kód, ami ugye egy beépítési útmutató videó, de a lényeg, hogy ezek a videók ezek nagyon leegyszerűsítik, az érintőpednek a kiszerelése az nem könnyű, itt tényleg át kell melegíteni rendesen a lapot, tényleg fontos, hogy csak itt alul fogd, ha picit a ragasztó felválik, az nem gond, viszont hogyha felgörbül, akkor ez körömmel gyönyörűen le lehet csipkedni, vagy vissza lehet hajtani, nem fogsz vele kárt okozni, de ilyen nagy bumszliba ne hagyd rajta a ragasztót. A lényeg, hogy nem olyan könnyű ez, mint ahogy kinéz, erre figyeljetek oda, és igazából már csak annyi a dolgunk, hogy be kell helyeznünk a megadott helyre. Ugye ez effektív, nem okoz egy nagyobb nehézséget, hogy saját ragasztójával vissza fog ragadni, teljesen hibátlan lesz, nem lesz vele gond, viszont a leolvasztás, vagyis a lemelegítésnél vegyétek figyelembe azt, hogy az előző érintőpednek a műanyag része, ez a takaró, ez biztos, hogy olvadni fog, sérülni fog. Ha kevés hőt használsz, ahogy feszíted fel a lapot, képes meghajolni a lap, és el tud törni, vagy felszaggatod vele a pici alkatrészeket. Nem javaslom, hogy kevés hőt használjatok abszolút, de ez így teljesen tökéletes lesz, ezt meg már úgyse akarod beépíteni, tehát lényegtelen is. Jó! Most, hogy ez megvan, igazából összerakom az érintőpedet, semmi extra, ezt már úgy különösebben nem kell bemutatnom, és ugye ebbe fogjuk most beépíteni, átkerülnek a gombok, és itt folytatom. Na és akkor így néz ki összeállítva az érintőped, és akkor ez kerül most beépítésre az előlapba. Itt van összeállítva, ugye a két gombot tartom, hogy ne essen ki, ugye azt majd az alaplap fogja megtámasztani. Átszerelésre kerültek a gombok, az érintőpanel, a PS gomb, a mikrofon, átszerelésre került ugye ez a megvezető gyűrűk, és a másik oldalról így néz ki, ahogy mondtam is, ez a gomb, ezt fogni kell, így néz ki, és akkor most a következő az lesz,
hogy a GuliKit 720-at be fogjuk építeni, ugye kapni fog egy TMR szettet, ezzel már a jövőbeni drift problémákat elkerülhetjük, illetve azért a cserélhető kupakok és az állítható feszesség az elég sokat hozzá fog adni a történethez, és így fogunk tovább haladni, közben én már elkezdem majd a Sparkitet is beépíteni. Ahogy látjátok, elkezdtem összerakni a hátsó pillangógombokat, illetve a reteszelő mechanikát már össze is raktam, ugye ez mind apró darabkákból érkezik, és nekünk kell összeépíteni. A pillangónak az összerakását azt megmutatom még egyszer, már van róla videóm. Az egymással szembe lévő részek, itt a K1 és a K3, ezekbe a csomagba lévő, ezt az összefűzést, nem tudom pontosan, hogy hívják, ezt belepattintjuk, ezt követően a helyére rakjuk, és határozottan be kell pattintani a helyére, és bent is van, ez ennyire egyszerű. Sok darabból érkezik, de igazából az összeépítése nem bonyolult. Itt is ugyanaz érvényes, hogy a kitben lévő QR kód részletesen, QR kódon lévő videó részletesen bemutatja, hogy pontosan mit és hogyan kell, hogyha követed az útmutatót, igazából összeépíthető. Jó, ugye akkor a hátlapot is már összeszereltem, és akkor most az következik, hogy ezt fogom házasítani, de közben már beépítettem a GuliKit 720 TMR-t, ugye ez a levehető kupakos állítható feszességű megoldás. Jó, tehát van ott egy kereszthornyos csavar, ahogy azt tekered a szedben kapott csavarhúzót használva, ez lesz itt középen, akkor a feszessége állítható, hogy milyen nehéz legyen ugye az elhúzás, eltolás. Mágneses analóg TMR-es, ez már driftelni nem fog, és itt van maga a forrasztás. Ugye a cserélhető kupakok elérhetők, de ugye én azt rakom vissza rá, amivel eredetileg érkezik, ugye ez a legrövidebb, két ujjal megnyomva, egyenesen lefele rá kell csak határozottan kattintani, és igazából ennyi. Jó, az Extreme Sparkitnek a szalagátvezetőit most beépítem még, és akkor itt fogunk tovább haladni. Nagyon fontos, ezt ismét kihangsúlyozom, mielőtt a Sparkitet elkezdenénk beépíteni, a gyári felületeket le kell kezelnünk érintkező sprével. Ez tényleg csak egy fülpiszkálós, egy kevés érintkező spré, vékony filmréteget hozunk létre, így a jövőben az oxidáció teljesen elkerülhető. A Sparkitnek a szettje, ez a szalagátvezető szettje, ami érkezik, ugye ez a komplet board, csatlakozó board, összesítő, nem tudom hogyan lehetne nevezni, ez ugye ide érkezik rá, ennek már aranyozottak a csatlakozói, itt ugye az oxidáció az nem fog fennállni, de most lekentem, de egyébként ennél nem lenne indokolt. Jó, ezt gondoltam, még itt megmutatom. Tehát akkor beépítésre került az említett átvezető bordos történet, illetve az érintőpednek a vezetékére rákerült egy ilyen extra csatlakozó, ugye innen fogja majd az Extreme Blade Sparkit az áramot kapni igazából, hogyha nagyon kisarkítva akarunk fogalmazni. Természetesen az alaplapba így be fog ugyanúgy kerülni az érintőped, de itt lopunk egy kis feszkót, hogy tudjon működni a hátsó OLED panel. Innentől már semmi más dolgunk nincsen, csak megnézni, hogy a hangszóró a helyén van-e, helyén van, szépen berakni a helyére, úgy, hogy nagyon odafigyelünk minden csatlakozóra, minden vezetékre, ezeket finoman kivesszük. Ami fontos, hogy ugye bár itt összesen 4 szálvezetéknek kell lennie, ha mind kint van, itt kell lennie egy átvezetőnek, és itt kell lennie egy átvezetőnek. Oké. Ugye ezek szalagkábelek, ezekre nagyon kell figyelni. A mikrofont, ez a kis rafinált, ez nagyon könnyen be tud ide szorulni, jó? Most, mielőtt lenyomnánk, kivesszük még ezt a szalagkábelt, és most rányomjuk a helyére. Nagyon fontos, hogy a szorulást érzünk, vagy bármilyen, nem magunkba természetesen, de hogyha azt érezzük, hogy szorulna, akkor valamit rosszul csináltunk, valami nincs a helyén, semmiképp ne haladjunk tovább, ennek a helyére kell pattannia,
Ha nem pattan, akkor valamit hibáztunk. Jó, hogy láthatjátok, utólag én is gondosan beigazítok, még egyszer megnézek mindent, hogy minden biztosan a helyén legyen. Ez az egyik legfontosabb része a történetnek. Bármilyen szalagkábelt elcsípünk, jönnek az anomáliák, ez miért nem működik, az miért nem működik. És akkor én most annyit csinálok, hogy megfogok egy csavart, és ugye ez lesz a következő, amit be fogok építeni. Megfogok egy csavart, és ezt ide rögzítem, amíg forrasztok. Ugye a beforrasztás megtörtént, a piros, a fekete és a sárga vezetékek mind mennek vissza a gyári helyükre, a zöld vezetéket az LMO és az RMO feliratra kell felforrasztani. Ugye írja is, hogy a BDM 3040-nél melyik pedet kell használni, illetve az R3-at, a GND-t be kell forrasztani, és igazából ennyi. Hogyha megnézitek, akkor ez a szalagátvezető, ez itt felfut, és majd itt fog csatlakozni a boardra. Ezt fogom most előkészíteni. Jó, itt tartunk, egész sokat sikerült előre haladni. Sorban meg is mutatom. Ugye felkerült az alaplapra 4 darab táptartó műanyag. Ugye ezt a gyártó az Extreme Rate adja, ez nagyon fontos a későbbi megtámasztás érdekében. Beszerelésre került az akkumulátortartó, visszacsatlakoztattam minden szalagátvezetőt, ugye az akkumulátortartó tartalmazza a másodmikrofont, az is beszerelésre került. Ez a board, ami tartalmazza ugye a csatlakozókat, ez beragasztásra került már az új akkumulátorra, ugye a tulaj szeretett volna új akkumulátort is, és elkezdtem ugye rácsatlakoztatni már minden meglévő szalagkábelt, és akkor itt fogok most tovább haladni, a hátlapnak folytatom az összeállítását, ugye a műanyag alkatrészeknek egy részét már összeraktam, most ezeket kell összeszerelni. Valahogy a videókban sosem mutattam még meg, de kibukott egy olyan hiba lehetőség, hogy amikor összeállítjuk ezt a műanyag házat a gombokkal, akkor ugye 3 darab csavarral kéri a gyártó, hogy ugye csavarozzuk be ezt a hátlaprészt, és van itt ez a kiálló csavar, ha megnézitek. Sajnos az OLED panel az pont ide érkezik, és egyszer, mikor nem tudom, hogy ez fröccsentéstől függ, vagy minden, egy ilyen fél milliméterre, vagy valamivel van, hogy jobban kiáll ez a csavar, ezt érdemes minden esetben ezt nullára lecsípni, tehát megfogod, csípőfogót és lecsíped, csak vigyázz, a szemedet csap ki vele, és látjátok, teljesen le lehet csípni nullára. Ezt javaslom mindenkinek, a gyártónak az utasításában nincs benne, megmondom őszintén, hogy nekem már volt betört kijelző, mindjárt meg is mutatom. Összeépítettem tökéletesen, és ha megnézitek, ott középen a csavar pont ugye ide esik, és ahogy pattintottam rá a műanyagvázat, a csavar eltörte, tehát erre érdemes odafigyelni, egy-egy szetnél kicsit jobban kiáll, hogy most itt a csavar egy picivel hosszabb, itt amúgy nagyon pici milliméterekről beszélünk, egyébként, hogyha betörne a kijelzőt, ehhez lehet alkatrészt is venni, szóval nem egy nagy összegért lehet kapni új kijelzőt, ilyen csini új dobozban, ilyen csini extrémétes dobozban küldik a kijelzőt. Én ezt most ilyen régi forraszanyagoknak ebbe szoktam a zónszippantóba belesöpörni, de azért tényleg prémium, szóval még erre is odafigyelnek, hogy mikor pótkijelzőt veszel, hogy biztosan a szállítás közben ne törjön össze, és egyébként nem veszélyes áron küldik. Jó, most össze kell házasítanom a kontrollert, az előlapot és a hátlapot. Ugye én gondolom nem kell említeni, de hogyha ti csináltak ilyet, egy-egy ponton érdemes ellenőrzéseket csinálni, természetesen én ellenőriztem, azért itt elég jól szétbombáztuk ezt a kontrollert, én több ellenőrzést is csináltam, hogy az aktuális dolgok, hogy minden jól működik, és stb. Természetesen minden jól működik, de én is hibázhatok, én is hagyhatok ki valamit, érdemes néha utána ellenőrizni. Na és összeépítve így kell kinéznie, ugye mindennek a helyére kell gyönyörűen pattannia, mindennek úgy kell működni, hogy a nagykönyvben meg van írva, ha valami nem úgy pattan össze, akkor valamit elrontottál, ne feszítsd, ne erőltesd, ennek össze kell állnia. A reteszelő mechanika hibátlanul működik. Ugye én itt már a szalagátvezetőt meghajtottam majd a beépítéshez,
de igazából így néz ki a történet. Szerintem nagyon menőn néz ki egyébként. Ez a japán stílus, ez iszonyat jó. Az OLED kijelző helyén a gombok belőve, és most adunk neki egy kis craftot, és nyomunk egy tesztet. Ki is írja, hogy teszt ok, tehát mindent jól beépítettünk, le tudjuk tesztelni a hátsó gombokat, illetve minden mást is, hogy jól működik-e. Most már csak annyi van hátra, hogy felrakjuk az előlapot, levesszük ugye ezt a védőfóliát, felrakjuk az előlapot, és igazából majd, hogy nem kész. És az elkészült kontroller. Szerintem nagyon jól néz ki. Ahogy láthatjátok, minden hibátlanul működik. Ugye beépítésre kerültek a gombok, leteszelő mechanika, tökéletes, és már csak egy kalibrációra van szükség ugye a TMR beépítés miatt, de szerintem hibátlan lett. Írjátok meg a véleményeteket, nektek hogy tetszik ez a kontroller, esetleg ha szétnézhetek az Extreme Rate oldalán hasonló skinezett lapok között, akkor esetleg tetszette valamelyik. Ha bármi kérdésetek van, nyugodtan tegyétek fel a komment szekcióban. Ha feliratkoztok, azt nagyon szépen megköszönöm, és a következő videóban találkozunk. Sziasztok!